Oké. Tehát most arról fogunk beszélni, hogy mik a visszajelzések, mik a tapasztalatok a budapesti tanfolyammal kapcsolatban, és hogy megtörjem a jeget, kezdeném én, vagyis pontosabban nem az én tapasztalatomat fogom megosztani, hanem egy hölgy, egy résztvevő hölgy, aki ott volt a tanfolyamon, küldött egy e-mailt nekem tegnap, hogy sajnos nem tud ma itt lenni, de nagyon szívesen megoszta velünk a tapasztalatait, és először ezt szeretném majd felolvasni nektek, és erről fogunk először beszélgetni. So, Jose, first to break the ice, I got a message yesterday from a lady who was there at our seminar in Budapest, and unfortunately, she couldn't attend today now, but she wrote me an email about her experiences, and I want to share this to start this conversation today. Cool. So, tehát azt a tapasztalatokat osztotta meg velünk Manna, hogy nagyon hatásosak a TAO gyakorlatok, nagyon megdobták az energiaszintemet. A havi ciklusom így már 7 nap helyett 5 napra rövidült, és ezt még biztos, hogy tudom tovább redukálni. Hmm. Érzem, hogy mentálisan felfrissülök, és egy orgazmikus létállapotban vagyok folyamatosan a gyakorlatok hatására, és nem mellesleg sokkal intenzívebb számomra a szeretkezés és az orgazmusok száma és minősége. Köszönöm, hogy megtanulhattam, és szeretném folytatni a tanulást. Ezt a visszajelzést kaptuk Mannától, és lefordítom. So the feedback in English. So this Tao practices raise my energy level very, very much. My monthly cycle reduced from 7 days to 5 days, and I believe Wow. that I could reduce it more in the future. I feel that I'm mentally totally refreshed after the practices, and I am in an orgasmic state of being all the time because of the practices. And and of course, the sex and the number and the quality of the orgasm is much more higher than before. So thank you for this very nice practices, and I want to go on, of course, with the practices. That was the first feedback from Wow. Manna. Wow, wow, Yeah. wow. What can I say? This is what it's filling my heart. Because yeah, as you know, Cornell, these practices are very, very powerful. When you start doing the inner smile, the hidden sounds, maybe you are not conscious of the power that these practices can have. You feel that they are so simple and maybe they won't have like a big impact on you, but they Okay, are let me super translate. power. Yeah. Let me translate and then go on. So, tehát nagyon örül hozzá a visszajelzés, nagyon-nagyon hálás érte, megdobogtatja a szívét a dolog. Tehát nagyon-nagyon egyszerűek ezek a gyakorlatok, amikor elkezdjük gyakorolni őket, mint például a belső mosoly gyakorlata is, és a visszajelzésből is látszik, hogy mennyire erőteljesek már az első időszakban, amikor elkezdjük őket gyakorolni. Oké? Okay? Yeah. The inner smile, I think, is one of the biggest and most powerful practices that we can do. It's so simple, but it's so powerful because when we can connect with this vibrational state, positive vibrational state, and we touch our body, all the memories, all the traumas, all the bad things that we are holding, they can be dissolved. Hiszem, hogy a belső mosoly gyakorlata egy nagyon-nagyon erőteljes gyakorlat, tehát bármennyire is egyszerű a gyakorlat, mégis nagyon erőteljes a gyakorlat hatása ránk, hiszen amikor elkezdünk mosolyogni, ráhangolódunk erre a nagyon magas rezgés szintre, és amikor megérintjük magunkat, és elkezdünk magunkra mosolyogni, akkor az ott lévő traumák feloldódnak, a rossz emlékek törlődnek, tehát nagyon-nagyon sokat tud emelni az általános rezgés szintünkön ez a gyakorlat. Especially when we are talking about, uh,
memories, traumatic memories. We are holding these memories in our genitals and just connecting with this vibrational state and then sending the energy down, covering our genitals with our hands and sending this intention with a big smile. This is healing the body from every little cell. Hiszem, hogy a belső mosolyt, hogyha gyakoroljuk a nemi szerveinken, annak óriási gyógyító ereje van, óriási gyógyító hatása van, hiszen megvan a jó szándék, megvan a mosoly, és ezt oda célozzuk a nemi szervekre, ezt a nagyon magas rezgést, és hiszem, hogy az gyógyítja minden egyes sejtét a nemi szerveinknek. Nagyon mély a gyógyító hatása. This is the first step because only when these cells in your genitals can relax and they can learn that there is a beautiful touch different than before, because sometimes when we are holding trauma, every time we touch our body react, like closing. But when you change this day by day, just sending this energy there, and you let your body feel free and feel open to your touch, this is the first step to heal. And my experience is that I saw many different pathologies being healed, just with this practice. Tehát amikor a belső mosoly gyakorlod, mosolyogsz a nemi szervekre, és meg is érinted őket, ennek óriási gyógyító hatása van, hogy minden egyes sejtje gyógyul a nemi szerveknek, hiszen azokban a sejtekben is ott vannak a traumák, és különösen azok a traumák, amik azon a területen értek minket, nagyon-nagyon mélyen ott vannak bennünk, és ezzel a szándékkal, ezzel a gyakorlattal rendbe tudjuk őket rakni nap, mint nap, napról napra gyakorlunk, megyünk előre, és hozzászoktatjuk ezeket a sejteket, hozzászoktatjuk a nemi szerveket, hogy ilyen fajta érintések is léteznek, és szépen lassan meggyógyulnak. No, I saw many different kind of results, in these years, but I had the students that they were ready to have a surgery, and then they took some time to work with the healing, with the inner smile, also with the Chinese san, super important, and with the karsai. And after a few weeks, they don't need to go to do different kind of surgeries, because you can see tumors losing, weight and disappearing. Mhm. But it's a daily practice. You must do it every day, every single day. Az évek alatt számtalan esetet láttam, különböző gyógyulásokat azon a területen, ezért is nagyon bátran merem állítani, hogy ezekkel a gyakorlatokkal bármilyen fizikai tünetet, fizikai betegséget lehet gyógyítani azon a területen. Tehát számtalan esettel találkoztam, amikor már műtétre vártak az adott személyek, és több hét gyakorlással szépen rendbe tudták rakni ezt a területet. Legyen szó akár tumorról, vagy bármilyen elváltozásról azon a területen, a belső mosollyal, kiegészítve netán a Csinely Chang egy hasi masszázskezeléssel, vagy Karsai Csinely Chang, az a Karsai a nemi szerveket gyógyító masszázs technika, azzal kiegészítve nagyon-nagyon jó eredményeket lehet elérni, akár daganatok is csökkenhetnek, eltűnhetnek azon a területen. Shinai-san, Karsai, also hydrocolonic, cleaning the intestines. This is a very important part of the process. You Mhm. don't have to start with the Shinai-san if you don't clean your intestines before. Mhm. Itt nagyon fontos a különböző beöntés technikáknak is a használata, hogy a bélrendszerünket belülről is kimossuk, hogy a toxinok eltávozzanak, utána a masszázskezelések, a kárszái, és a csinájtszank, akkor lesz nagyon hatékony az agyógyító folyamatot a nemi szerveknek a területén. And then learning the healing sounds. You don't have, after a few weeks of practice, you don't need to practice every day. I don't do the healing sounds every day at night before going to sleep, but most of the days I have to use the healing sounds
of my daily, routines, because Mhm. you are connecting with the people on the streets, and then you get frustrated, or you get these bad emotions. Maybe you don't have to do the meditation every night, but once you integrate how to work with the sound, you can use the sound at any time, at any day. Mhm. Még ezeken kívül nagyon fontos a hajgyógyító hangnak a rendszeres gyakorlása, ennek én is nagy híve vagyok. Hogyha néhány hétig csinálod rendszeresen esténként, lefekvés előtt, akkor a részeddé válik ez a gyakorlat, a hajgyógyító hang, és utána már nincs szükség arra, hogy minden este lefekvés előtt végigcsináld az egész gyakorlatot, mind a 6 hangot. Viszont napközben ugye te is találkozol emberekkel, különböző érzelmeket tapasztalt, frusztrációt, félelmeket, feszültséget, szomorúságot, és ilyenkor csak egy-egy hangot is gyakorolhatsz néhányszor, és ez segít egyensúlyba hozni az adott szervet, amelyikre hatással van az a negatív érzelem. But at the beginning, it's important, because it's important to do the meditations every day, because you have to build a new web, in your brain. You need to build new connections. And this is Mhm. made by the daily practice, at least the first weeks, the first 2, 3 months. You have to do it every day, every day, every Mhm. day. De eleinte, amikor elkezded a gyakorlást, például a hanggyógyító hangot, fontos, hogy minden egyes napon rendszeresen, szigorúan gyakoroljál, legalább 30-60 napig meg legyen a napi gyakorlás, hiszen ezzel átalakítod az agyadat, új kapcsolatok jönnek létre az agyadban, és ez jelenti azt, hogy a részeddé válik a gyakorlás, hogy rááll az agyad gyakorlatilag erre a haggyógyító hangra, és onnantól a tiéd lesz, és utána sokkal egyszerűbben fog menni az egész, de ezt nem lehet elkerülni, nem lehet megúszni, hogy az első 30-60 napban minden nap gyakoroljad a gyakorlatot. And then when you start with the sexual practice for the men, I totally recommend you to stop watching pornography, because we are used to get this super fast, feeling of getting aroused with the images of the pornography, but this is not the natural way. And then your brain have need some time, to disconnect from this, and you go to a different state of feeling, because our intention is not to stimulate to masturbate our bodies just to get this release of the stress. And then you change from this, we used to masturbate ourselves just to release stress, to do a spiritual practice with a stimulation, with a different purpose. Oké. Tehát nagyon fontos tanácsom még a férfiaknak, hogyha elkezditek a szexuális kung fu gyakorlatait, akkor fejezzétek be a pornó nézést, tehát teljesen szabaduljatok meg a pornótól, mert hogy ugye ott csak a minél gyorsabb stimulálás és a minél gyorsabb feszültség elengedésre használják magát a szexuális aktust, a szexualitást, és pont ezt szeretnénk itt megváltoztatni ezekkel a gyakorlatokkal, a szexuális kung fu gyakorlataival, hogy a szexuális stimuláció az egy spirituális gyakorlattá váljon. Tehát ezért kell abba hagyni a pornó nézést, az, hogy egyből elengedjük a feszültséget, és szépen lassan átalakítani spirituális gyakorlattá. And then you change from this situation, we used to stimulate ourselves for this feeling of releasing the stress, into just stimulating our bodies when we really want to have sex, when really is our body who is asking for the pleasure. Fontos, hogy átprogramozzuk ezt magunkban, hogy nem azért izgatjuk magunkat, és megyünk el minél gyorsabban, hogy elengedjük a feszültséget ezzel magunktól, hanem azért, hogy a spirituális gyakorlatunkat folytassuk, energiákat nyerjünk belőle, és megérezzük azt, hogy a testünknek tényleg mikor van természetes módon szüksége arra, hogy ilyen örömökben részesüljön. And for the woman, sometimes with the time, we grow and we produce less and less hormones.
especially after the 40s, the 50s, the hormone productions go down. A nice way to awake this is to take care of ourselves with daily massage, you know. Do the inner smile, have some coconut oil, activate your touch with your breath, send this energy down. This is going to activate your hormone production and this is going to awake your desire again. Hölgyeknél pedig a hormon termelődés szempontjából különösen fontosak ezek a gyakorlatok, hiszen tudjuk, hogy körülbelül 40-50 éves kor után elkezd csökkenni a női nemi hormonoknak a termelődése, ezért ilyenkor különösen fontosak ezek a gyakorlatok, mint például a belső mosoly gyakorlata, vagy amikor masszírozzuk magunkat, vagy masszírozzuk a mellünket, mellmasszázs, és küldjük lefelé ezt a szeretetteljes energiát a nemi szervekhez, ezzel újra fel tudjuk ébreszteni a hormonjainkat, újra be tudjuk indítani a hormonjainknak a termelődését, a nemi hormonjainknak a termelődését, így újra fel tudjuk ébreszteni a vágyat is magunkban. As much time you can spend doing this with your body, contracting, you know, Hm? Tehát you minél are többet tudod ezt csinálni a testeddel, ezt az összehúzó mozdulatot, then you are stimulating your brain, you know. When you block down, when you contract, you send the blood to your brain and then you activate the center of the brain. You activate the production of the hormones again. ezzel a gyakorlattal lenti összehúzásokkal küldöd felfele a vért, föl az agyadba, aktiválod vele az agyadnak a középpontját, ahol a női nemi hormonok termelődnek. Ezért is fontos az a gyakorlat, az összeszorítások gyakorlata. I hope day by day more doctors will come to learn this and to understand how much is this, you know, is this important, you know, because these practices are so simple but super powerful. Bízom benne, hogy minél több orvos fel fogja ezt ismerni, hogy szükség van ezekre a gyakorlatokra, és nagyon sokat tudnak segíteni ezek a gyakorlaton a nőkön, és felismerik ezeknek a gyakorlatoknak a szuper erejét, hogy tényleg mennyire erőteljesek, mekkora hatással vannak ránk. And after this, starting with the microcosmic orbit, this is going to open your energetic channels. This is going to open your sensitivity. When you are in a nice vibrational state, then you are open to feel the energy around you. As much you can build this feeling between your hands and Mhm. you can expand it, as much energy and knowledge you will get back. Ezekkel a gyakorlatokkal elkezded csinálni, és elkezded a mikrokozmikus pályát forgatni, akkor rácsatlakozhatsz ezekre az energiákra, és ugye lentről felhúzhatod a szexuális energiát, és akkor tényleg ráhangolódsz ezekre a rezgésekre, és elkezd az energia sugározni belőled, és minél több energiát sugárzol magadból, annál többet fogsz majd visszakapni belőle. If you are in Hungary, you are lucky. You have Cornell there. You can practice Qigong with him. As much you practice, as much more easy will be to get this feeling. You know, the Qigong Mhm, is so powerful and so beautiful. You know, practice. mhm, And yeah, after this, doing the three Tantien, six directions. This is one of my favorite practices also. Or the Buddha mhm, palm, you know, these sequences to charge your hands, to connect mhm, with the heaven and with the earth, and then to project this through your body. This is opening your feeling day by day. This is very mhm. important. Tehát amikor elkezded ezt az energia gyakorlást, ugye akkor fogod érezni ezt az energiát itt például a tenyereid között, és egyre jobban ráhangolodsz az energiákra. És ugye itt Magyarországon tudtok akár velem is csikungot gyakorolni, hiszen mindenfajta csikung gyakorlás segít tudatosítani ezeket az energiákat, hiszen energiával való munkát jelentett folyamatosan az energiákkal dolgozunk, és ezek mind segítik azt, hogy egyre tudatosabban tud kezelni ezeket az energiákat. Van több kedvenc gyakorlatom, van a három tant, ilyen hat irány gyakorlata, ezt nagyon-nagyon szeretem, itt is különböző irányokba
projektálod az energiát, és tisztítod magadat, és egyre tudatosabb leszel ezekkel az energiákkal. Uh, I would love to hear some questions from the students. Maybe today we are not too many. Maybe we can send them an email and we can ask them specific questions from this first Mhm. month of training. And maybe Mhm. we can do just a short session today. Maybe because we don't need to have 2 hours. Yeah, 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 yeah. And It's and true. then we can get these questions and we can do another session maybe Yeah. in 1 week or 2 weeks. And Okay, okay, then okay. because I think that the most important part that I can give you now after the workshop is to give you specific answers for your questions. Yeah, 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 it's true. Oké, tehát Hozé kéri, hogy osszátok meg a kérdéseiteket a workshoppal kapcsolatban, akár leírjátok ide a chatbe, vagy ha hosszabb és szóba szeretnétek, akkor nyugodtan a mikrofont kapcsoljátok be, és tudtok kérdezni. És mivel kevesen vagyunk itt most a tanfolyam résztvevői közül, ez most egy rövidebb óra lesz, tehát szerintem hamarosan be is fogjuk fejezni, és akkor majd várjuk a kérdéseket akár e-mailben, és akkor csinálunk majd még egy beszélgetést, ahol válaszolni fogunk a kérdésekre. Maybe the weather is very nice. This is long weekend in Hungary. We have a Yes. 4 day long weekend, very nice weather, 28 degrees and sunshine, and everybody's outside That's in the good. nature. Yeah, yeah, yeah. But I asked if someone has question. Tehát ha valakinek van kérdése, akkor jelezzétek, akár chatbe írjátok le, vagy, vagy akár szóban is. Várjuk. Akkor kezdem itt is, megtöröm a jeget. Nekem van egy kérdésem, mégpedig az, ami rendszeresen szokott érkezni, hogy mi történik, amikor én elkezdek gyakorolni, nagyon lelkes vagyok, és akkor ott van a partnerem, aki hát nem volt ott a tanfolyamon, nem tud túl sokat ezekről a gyakorlatokról, hogy milyen módszerek, praktikák vannak, amivel be lehet vonni őt is ebbe a gyakorlásba. So I have a question that usually happens after such a workshop, that if I start practicing and do this kind of practices that we learned. And as I have a partner who is not interested in this thing, don't know anything about it. What do you Mhm. think? What is the first step? How should I introduce her the practices, or is there any tricks to help her involved in the practices? What is the best way? What do you think, Jose? Uh, this is the most challenging things, to Yeah. teach or to share this with your family sometimes, with your friends, with the closest one. Uh, it's a big challenge sometimes, but it's also so frustrating when you want to go into the practice and your partner don't want to know nothing. Sometimes it's not a question of talking. Sometimes it's the way is to practice and to show to the rest of the people around you that many things are changing in your life. Hogy sokszor tudom, hogy a legnehezebb pont a hozzánk legközelebb állókat bevonni ebbe a dologba, ugye a családunkat, szeretteinket, akik nagyon-nagyon közel állnak hozzánk. Tehát érdemes csinálni a gyakorlatokat, és ezek a gyakorlatok elkezdenek minket belülről megváltoztatni. És azzal, hogy belülről elkezdünk megváltozni, ennek lesz egy rezgése, lesz egy kisugárzása, és azt mindenki érezni fogja, ők fogják a leginkább érezni. When they start seeing that you are changing things, then they can understand that what you are doing can help them also. But sometimes it's not a question of talking. Sometimes maybe if you are making love and you want to make him just to relax and calm and to be having sex in a different way, you can just go close to him and breathe in a nice way, like connecting with him in a deeper way, with projecting energy with your body.
And yes, if you can make him reduce, the rhythm and be calm a little bit, he can get, some little things. He can get some little learnings, some little lessons. Tehát sokszor nem is kellenek szavak, tehát hogy ne szavakkal próbáljuk elmagyarázni, hogy mit csinálunk, mit gyakorlunk, mi ez az egész, hanem maga a tettek fognak beszélni, és például amikor szeretkezünk, együtt vagyunk, akkor picit lelassítjuk a mozgást, és megy ez a légzés, amit mutatott, hogy hosszú belégzés, hosszú kilégzés, és ezzel már megváltozik az egész szeretkezésnek az energiája, tehát ő is más energiákat fog érezni, sokkal jobban fog működni a dolog, és egyre kíváncsibb lesz rá. It's not easy sometimes, I know it, in my family, uh, I know that I can help, especially my father. He's in his 80s now, and he's having, prostatic problems. Can you believe it? I'm telling him to do massage from 8 years ago, but for him, it's easy to follow the doctor than to follow my advices. Tehát a családomban is van erre példa, az apukám, aki már 80 fölött van, és régóta prostata problémákkal küzd. Már 8-10 éve is mondtam neki, hogy kezdje el ezeket a gyakorlatokat, kezdje el a masszírozást, de ő azt mondta, hogy köszönöm, nem, én az orvossal hallgatok, és én azt fogom csinálni, amit az orvosok mondanak. Sometimes we cannot change what is outside. We need to focus inside. When we will change inside, outside will we will have an impact outside, but sometimes it's so difficult. I think it's more easy to work with people that you don't know, that maybe your family. Tehát ugye sokszor van, hogy nem tudunk hatással lenni a környezetünkre, tehát mindig először befelé érdemes figyelni, bent érdemes dolgozni, ott kell a változásokat elindítani, és annak lesz majd hatása a környezetünkre, de azt tudom, én is megerősítem, hogy sokkal könnyebb általában teljesen idegenekkel dolgozni, mint a hozzánk közel álló emberekkel. Ja. Do we have more questions? Kérdése van esetleg valakinek a jelenlévők közül? Mhm. Nekem olyan kérdésem lenne, hallottok? Igen, hallunk, mondjad. Ö, Amikor viszem fel az energiát a fejbe, Uh-huh. eső érzés, és szívesen tartanám fent tovább, hogy mennyi ideig lehet fent tartani, illetve a másik ehhez kapcsolódó kérdés, hogy amikor viszont lefelé viszem, az jobban nehézséget okoz, és arra azt tapasztaltam, hogy a belső mosoly segített levinni. Uh-huh. Uh-huh. Tehát, Okay. Köszi szépen, lefordítom. So my question is that when I start practicing and start bringing the energy up, it's a very, very nice feeling to get the energy over here. And what do you think? How long should I stay here with the energy? That was the first part. And the Mhm. second part of the question that when I'm starting it bringing down, it's always more difficult, the bringing down process. But I started practicing it with the inner smile and it helped a lot with the Mm. bringing down. What do you Well, think about these two things? this is important because uh, I had the same feeling, For me, it was easy at the beginning to bring the energy up, but was not clear for me if I was bringing the energy down. The most important thing here is to pay attention to the side effects that we can get. If we get pain in the head or something, or we feel something uncomfortable, we need to focus more and more and bringing the energy Uh-huh. down. Uh-huh. Oké, tehát nekem is eleinte hátul felvinni sokkal könnyebb volt, mint elől lehozni. Tehát igazából nem is voltam tudatában, hogy vajon tényleg le tudtam hozni, vagy nem tudtam lehozni. Aztán végül azt tapasztaltam,
És az az első kérdésre is válasz lesz, hogy amikor felhozzuk az energiát, addig nincsen gond, amíg el nem kezdünk érezni valami kényelmetlenséget, fejfájást, hogy különböző tünetek kezdenek el jelentkezni. Azok lesznek azok a jelek, hogy oké, most már le kell vinnem mindenképp az energiát, és el kell tárolnom a tántiámban. Tehát nagyon fontos, hogy visszük föl, és ott van az energia, kellemes érzés, felfrissíti az agyunkat, de amikor jönnek a jelek is, fejfájás, kényelmetlenség, akkor vinni kell lefelé. For some people, as me, it's more easy to feel the energy going up than feeling the energy going down. But the important part is to finish all the time, putting the attention, focusing our, mind in the Tantien and making the energy go down. Maybe you don't feel the energy going down, but you will concentrate the energy in this area. Mhm. Tehát nagyon-nagyon sokan szenvednek ettől, tehát nagyon sokan fordulnak hozzám ezzel a kérdést, hogy föl tudják vinni, de nagyon nehezen tudják lehozni elő az energiát. Tehát nagyon sokan szenvednek ettől a problémától. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy a tantiára fókuszálunk, ugye a köldök és a köldök körüli részre, oda mosolygunk, oda visszük a kezünket, és ott körzünk körbe-körbe a tantián körül, és lehet, hogy nem is fogjuk érezni, hogy itt megy végig az energia, de mindenképp legyen ott a fókusz, legyen ott a mosolygás, és oda fog menni az energia, ott lesz az energia a tantiánben, ugye lemegy innen föntről a fejünkből. Oké. Köszönöm Ez így. szépen. És hát akkor, hogyha nekem kellemes itt fent, és nem, nincs semmi kellemetlenség, akkor végül is azt tarthatom fent percekig, tehát így, Uh-huh. ameddig jutik. Tehát ezzel nem Aha. ok baj. Uh-huh. Oké, megkérdezzük. So, if I understand it good, if I bring up the energy and keep it here in very, very nice feeling, I can keep it for even minutes long. If there is no uncomfortable, there is no pain, I Yeah. can stay for minutes over here. Yes. There is no Yes. problem with it. Well, the problem is maybe you can start flying a little bit. Just be sure that one part of your attention is always connecting your sacrum down, Mhm, down. If you is what we call the dragon tail. One part of mhm, you have to divide your attention. We mhm, always have one part of our attention in the Tantien, one part with the dragon tail rooted to the earth. mhm, And then the mhm, rest of our attention can go to the hair, to the head, and we can fly with this feeling. But mhm, one part of our attention have to be rooted to the earth. mhm. This is important. Oké, nagyon-nagyon fontos, hogy így van, jól mondtad, tehát hogy felviszed az energiát, és ott tartod, és egy nagyon-nagyon kellemes érzést okoz. Nyugodtan tartsd ott percekig, annyi a veszély ennek, hogy hajlamos ilyenkor elrepülni, ilyenkor messzire az ember, amikor belelazul ebbe az érzésbe. Tehát nagyon fontos, hogy a figyelmed egy részét tartsd ott lent. Ugye emlékeztek a sárkányfarokra, ami a keresztcsontunkból megy le és kapcsol minket a földhöz. Tehát szét kell osztanunk a figyelmünket, egy része az mehet fölfelé, viszont egy pici része az lefelé megy mindig, és itt marad lent a földön, kapcsolódik a földhöz, hogy ne szálljunk el túlzottan fölfelé, ez nagyon-nagyon fontos. Sőt, a figyelmünk egy pici része mindig a tántiánban van, tehát tántián, sárkányfarok, és a maradék része a figyelmünknek az mehet fölfelé. Ez így érthető volt a válasz? Halló? Hello? Ja. Aha. Érthető volt? Igen, köszönöm szépen. Okay, köszönjük. Thank you very much. Okay, it's clear now. And we have another question Okay. in the chat. Van itt egy másik kérdésünk Szabitól a chatben. Ugye ezt ti is láttátok, mikor szeretkezés közben szívom fel az energiát, akkor gyakran derekam környékén forróságot érzek, és nem akar felmenni teljesen. Hogyan lehet ezen segíteni? So the question is that during the sexual intercourse, Mm-hmm. I sucking up the energy, and I Mm-hmm. usually feel that that is very hot in the lumbar area,
Hmm. and the energy won't, don't want to go up over the lumbar area. So how can I help this situation? What do you think about it? Can you repeat it, please? What happened when she feels like a lot of energy in the Hot, back? very warmness, hot in the lumbar Hmm. area, and Hmm. the energy couldn't pass this area and go up. So maybe it's stuck in there. What? How can I help it? What's your suggestion? Well, you know that we have this practice opening the microcosmic orbit for couples, you know? You have to find Mhm. someone to help you to open the points in your spine and also in the front. This is really important because it's normal that at the beginning, sometimes the energy gets stuck in a different Mhm. place. Yeah, for me, it took me like 2 or 3 years to feel the energy going right to the Mhm. brain. Ez nagyon-nagyon gyakori, nagyon sokan küzdenek ezzel, nagyon sokan fordulnak hozzám ezzel a kérdéssel is, hogy megakad az energia valahol a mikrokozmikus pályán egy adott ponton, mint mondjuk nálad itt a derekadnál, és nem tud onnan tovább haladni. Ezért mindig a mikrokozmikus pálya megtanulását javaslom, mint nagyon fontos Tao Chi Kung alapgyakorlat, amire ezek a gyakorlatok is épülnek, hogy azt gyakorold be, nyisd meg a mikrokozmikus pályát, ismerd meg annak a pontjait, és a mikrokozmikus pálya gyakorlásával, hogyha ott tudod szabadon pörgetni az energiát, akkor ez a kérdés is megoldódik. Én nekem körülbelül 1-2 évbe tellett, emlékszem annak idején, amíg éreztem, hogy fel nem tudom hozni szeretkezés közben is az energiát ide föntre a koronához. Tehát gyakorlás és a mikrokozmikus pálya gyakorlatnak a gyakorlása először egyedül, aztán utána párban is lehet ezt a mikrokozmikus pályát gyakorolni. This Hát így, also can ja. be open with yoga, with some physical movement, you know, like dancing. For Mhm, me, it was, I think, the first time that I felt my microcosmic orbit totally open. It was a day when I was dancing with these people who do static dance, you know, and you just mhm, follow your body and you try to express with the mhm, movements. And then I feel like my back was doing something like clack. I feel like a crack in my back and I felt like a poof, like an explosion inside my brain. And that day I was just doing the microcosmic orbit because I thought like, oh, something it's open now. I want to feel it. And then that day I was doing the microcosmic orbit and I stopped dancing. I went back home and I was awake until the next day because it was so huge, you know, it was like like an explosion of energy going to my brain. And I was so activated that I couldn't sleep in all night. Tehát vannak különböző fizikai módszerek, amivel aktiválni tudjuk, meg tudjuk nyitni a mikrokozmikus pályát, például különböző jóga gyakorlatokkal, vagy ami még érdekesebb, tánccal. Emlékszem, hogy nekem is az első ilyen nagyon-nagyon erős élményem a mikrokozmikus pályával. Ez egy olyan napon volt, amikor egész nap táncoltunk, egyfajta extatikus tánc, talán így lehet a legjobban ezt magyarra fordítani, amikor különböző ösztönös mozdulatokat csinálunk. Én ezt csináltam egész nap, és egyszer csak volt egy kvak, egy recsenés, mintha valami ott megmozdult volna, és utána éreztem, hogy az energia elindult fölfelé, óriási erővel, mint egy robbanás, berobbant a sok-sok energia a fejembe, és emlékszem, amikor hazamentem, nem aludtam semmit egész éjszaka, akkora élmény volt, tehát annyira tele voltam energiával, és onnantól teljesen tisztán éreztem a mikrokozmikus pályát, ahogy áramlik az energia körbe-körbe ezen a pályán. Ja, oké, ez Yeah. így válasz volt, Szabi. No, I'm thinking that maybe next time, or we can find a time to do, you know, the opening of the microcosmic orbit. But you Mhm. can do it. You can do a class with your students and to do this practice. You know, Ja, it's ja. it can help a lot. Igen, tehát a mikrokozmikus pálya gyakorlata nagyon-nagyon fontos, tehát érdemes csak ezt külön is gyakorolni, de tudtok róla akár olvasni, Mantak a könyveiben rendszeresen ír róla,
van nekem is a YouTube-on gyakorlatom, mármint a Tao Chi Chingnak itt Magyarországon, a mikrokozmikus pályáról, tehát érdemes elkezdeni és elkezdeni csinálgatni. Rengeteget fog segíteni a szexuális kung fu gyakorlatok hatékonyságán, tehát tényleg, hát most az én privát véleményem, ugyanebben a sztoriba voltam én is, elkezdtem a szexuális kung fu-val, és nem ment ez a pörgetés, a nagy felhúzás, és ahogy a mikrokozmikus pálya nekem egy 4-5 évbe beletelt, mire meg tudtam nyitni, és rá tudtam érezni, a szexuális kung fu gyakorlatok is így kilőttek, tehát nem lehetett összehasonlítani az előző gyakorlások hatékonyságával. I just shared my own story about it. It was the same. I started with the sexual kung fu, but it didn't work very much. And after a few years, I started the microcosmic, and it took me at least 5 years to open it and feel the energy flowing. And after that moment, the power of the sexual practices went blowed up and went very high level. It was never the same than before. And the change was only that I understand and I opened the microcosmic orbit and I can do it well. And the sexual practices also went much, much more better Yeah, and more powerful. exactly. Yeah, It's like this. I yeah, can feel it on my yeah. skin now. Igen, érzem az energiákat most a Mm. bőrömön, libabőrös vagyok már csak attól, hogy beszélünk róla. Okay. Mm. Maybe some inner smile to finish, just a few Yes. minutes, Yeah. maybe, yeah? Just Yeah. 10 minutes maybe. Yeah, sure. Aha. Csináljunk egy kis belső mosolyt, hogy lezárjuk ezt a mai órát egy pár percben. Kicsit rázzuk le magunkat. We can church connecting, we can church our hands. Eltöltjük a karjainkat, a tenyerünket, kapcsolódunk, Smile. Mm. mosolygunk, Feel your hands charging with violet light. érezzük, hogy feltöltődik a tenyerünk ibolyaszínű fénnyel. Mm. Now we can cover our tantien Letakarjuk a tántient, and földökünk környéket. we can do the inner laughing just Belső for nevetéssel folytatjuk. 1 minute in silence. 1 perc, csendes Not, belső nevetés. not too loud, okay? You know, Nem you can, hangosan. we inhale. Belégzés? We inhale. Belégzés? And then put your attention in your crown connected with the sky. A figyelmünk fent van a koronánkon, a koronánk Uh, kapcsolódik az éghez. we can touch our heart. Megérintjük a szívünket. Uh, every time we inhale violet light going down to our brain, down to our mouth. We close the circuit and we smile, making this energy concentrate in our mouth and spinning like a chi ball. És minden egyes belégzéssel érezzük az ibolyaszínű fényt, hogy megérkezik hozzánk, megérkezik a fejünkbe, megtölti az elménket, jön le a szánkba, és ott pörgetjük az ibolyaszínű fényt. And then we can touch the thimos and Megérintjük smile a csecsemőmirigyünket, mosolygunk, to the white cells, and we awake the I don't know how to say in English. Sorry, I lost my mind with the smile. Mm. T lymphocyte, immune cells. Yes, we awake the immune system
And A then csecsemőmirigyünkre mosolygunk, az immunrendszerünket ott felébresztjük. every time we inhale, we can feel more energy going down, down. We mix this energy with our smile and we send this energy to the heart. We touch the heart. Minden egyes belégzéssel jön az ibolyaszínű fény, összekeverjük a mosolyunkkal ezt a fényt, és ide vezetjük a szívünkbe. Megérintjük a szívünket, mosolygunk rá, We open the throat, we open the mouth, and we do the heart kinyitjuk a sound. torkunkat és a szánkat, és jön a szívnek a hangja. Looking inside the heart with our eyes, and we Belenézünk a connect szívünkbe, kapcsolódunk hozzá. love, joy, happiness in the heart. Szeretet, öröm, boldogság van a Mm. szívünkben. Love, joy, happiness. Szeretet, öröm, boldogság. And then from the heart, we inhale violet light going down, down, down. We mix it with a smile. We go down to the lungs. We touch the lungs. Megyünk tovább, jön az ibolyaszínű fény, és levisszük ide a tüdőnkbe, megérintjük a tüdőnket. And we send white light inside our lungs, connecting with the white tigress. Fehér fény tölti meg a tüdőnket, és kapcsolódunk a fehér tigrissel, Courage, righteousness. a bátorsággal, Mm. önbizalommal. We open the chest, to feel courage, we open here. Kinyitjuk Mm. a tüdőt, kinyitjuk a mellkast, We smile, we keep bringing mosolyunk. violet light down, down to your brain, down to the mouth. And now Jön az ibolyaszínű fény, megtölti az agyunkat, we want to clap our hands, 1, 2, 3, összecsapjuk a tenyerünk, to make our hands feel warm before touching the kidneys. forró a tenyerünk, összedörzsöljük, és megérintjük vele a vesélyünket. And we put our attention inside our kidneys, looking to the left, to the right kidney, and Oda visszük a figyelmünket, mosolygunk a veségbe, bal, jobb vese. sending this light down to every kidney and connecting with the feeling of calm, peaceful state. Mosolygunk a vesélyünkre, és kapcsolódunk itt a nyugalom és a béke érzéséhez. Nice feeling inside our kidneys. Kellemes érzés van itt a Mm. vesélyünk. Smile to your kidneys, feel calm, peaceful state. Mosolygunk a vesélybe. Nyugalom van a vesélyünkben. We say thank you to our kidneys, and then we can Köszönjük shake our szépen a hands a little munkát. bit. We shake, we Vesélynek put picit our lerázzuk head magunkat. again in our knees or just relax in any position. Inhale, bring És more energy. ellazulunk. Belégzésbe szívjuk az energiát, ibolyaszínű fényt. Now send this energy to the right side. Below the first bone, we touch the liver. És küldjük ezt az energiát a jobb oldalra, a májunkba. Jobb oldalt a bordák alatt, Mm. a májunk. Nice feeling this violet light going inside the liver and turning into green shining light. Kellemes érzés, hogy megtölti az az érzés. Májunkat Kindness, ragyog a zöld fény. kindness, generosity in the liver. A kedvesség érzése megtölti a májunkat, a zöld fény. Look inside your liver, to the left, to the right. Belenézünk balra-jobbra. Smile to your liver. Say thanks to your liver. Mosolygunk, megköszönjük a munkáját a májunknak. Inhale more energy down, down, down. Smile and send this energy to the heart again. Touch your Még heart. több energiát lélegzünk, de most újra megérintjük a szívünket. Smile to your heart. Feel love, Mosolyog a joy, szívedre. Szeretet, öröm, happiness. boldogság. Van itt Love, joy, happiness. szeretet, öröm, boldogság. Love, joy, happiness inside your heart. Look into the left, to the right, inside your heart. Szívünkben. Balra-jobbra mosolygunk a szívünkbe. Open your throat. When you open your throat, you open your heart, you open your vagina.
You activate Nyisd ki also a torkodat. our sexual Kinyitod a, organs. kinyitod a torkodat, azzal kinyitod a Mm. szívedet, és kinyitod a nemi szerveidet is. We inhale, and Belégzést, violet light going down még több now ibolyafény, jön to the left lefelé, side in the bal oldalra. below the first bone, stomach, spleen, pancreas. We touch them Megérintjük bal oldalt a lépünket, lépünk, gyomrunkat, hasnyálmirigyünket, ide irányítjuk a mosolyunk, az energiát, and we smile, mosolygunk. feeling trust, openness, trust in yourself, Bizalom, őszinteség van itt. trust in the universe, trust in Lépünk God. be. Bizalom önmagadban, bizalom az univerzumban, bizalom Istenben. Everything is perfect because I have to pass through all these experiences to be here today. Minden tökéletes, hiszen minden korábbi tapasztalatomon át kellett mennem, hogy ma itt lehessek. Az lehessek, aki ma vagyok. Feel openness, feel trust. Érezd a nyitottságot, a őszintességet, a bizalmat itt a lépedben. And smile inside your stomach, spleen, Mosolyogva. pancreas. Lépedbe, gyomrodba, hasnyálmirigyedbe. And now you can connect your hands again, charge it Újra with kapcsolódunk a violet kezeinkkel, heart, töltjük az ibolyaszínű fényt, and we can put our hands close to the heart. összetesszük a tenyerünk a szívünknél. Thank you to every one of you to be here today. Thank you for Köszönöm, hogy itt all, voltatok ma velem. for the rest of the Mindenkinek group that köszönöm. they are not here today, but they are enjoying, this weekend, with their families, with their friends. Az Uh, összes többi résztvevőnek is köszönöm, akik ott voltak a tanfolyamon, de ma nem tudtak itt lenni. Nekik is köszönöm. Now we can finish always focusing, in the És tantiem befejezzük, a tántiára and fókuszálunk, letakarjuk, és körzünk körbe-körbe a tántián körül. 36 times in one direction, 24 in the opposite. Egyik irányba 36-szor körzünk, aztán a másik irányba majd 28-tel. Change direction. Jön az ellenkező irány, egyre kisebb köröket csinálunk. Nice feelings. Kellemes Focus in your érzés. tantien, and the energy will go to this energetic point when we can store this Fókuszálj, energy, and fókuszálj a tántiára, és az we give this energia oda mental fog menni, order to the és ad ki a energy parancsot az to energiának. stay with me, stay with us. Energia, maradj itt velem. We finish with this closing movement. És befejezzük a lezáró mozdulatásból. And that's all. Do this every day, every single day. És ez volt nagyon fontos gyakorlat, minden nap gyakorold. Oké. Uh, I hope we can send an email to the rest of the group and we Mhm. can get some questions, and then Oké. we can do maybe another hour in a few days. Up to you guys. Oké. I'm Good idea. happy. Oké, thank you azért. Hát Okay. még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok, várom a kérdéseket, és hogyha jön elég kérdés, akkor csinálunk majd még ilyen 1 órás alkalmat. Nagyon jó gyakorlás mindenkinek, sziasztok. So thank you, Jose, and hope to see you soon. Thank Goodbye. you. Bye Thank you. bye. Bye. Sziasztok. Enjoy the. Elvárok. Okay. Bye bye. Yeah. Bye. Thank you. Bye.